Sziasztok! Ismét jelentkezik a Jaskari blog Beszéljük meg sorozata. Az oldalunkon, melynek linkjét a videó alatt találjátok meg, egy fontos új bejegyzés található, amit szeretném, ha megnéznétek. Na de erről ennyit. Térjünk rá a mai filmünkre, ami nem más, mint a Batman Sötét Lovak felemelkedés. A film a Batman trilógia utolsó darabkája, amit az előzőekhez hasonlóan Christopher Nolan rendezett. Egy sorozat befejezése mindig nehéz munka a rendezőnek, mivel le kell zárnia az előző részekben végigvezetett cselekményt. Nolan nevét meghallva szerintem senki sem kételkedett abban, hogy ezt a feladatot sikeresen megoldja, és nekünk csak annyi dolgunk lesz, hogy az állunkat felszedjük a padlóról. A film elején attól féltem, hogy az előző két rész magaslataiból a pokolba ereszkedünk le. Ezt az érzést a lassú kezdés keltette bennem, amikor is látszólag a történet szempontjából jelentéktelen momentumokat láthatunk. Ám ezekre is érdemes odafigyelni, ha meg akarjuk érteni a történet hátralevő részét. Christian Bale ezúttal is remekül alakította Batmant, annak ellenére, hogy a főgonosz egy kicsit megint háttérbe szorította a főhős ténykedéseit. A film legtöbb energiáját arra fordította, hogy megértsük Bane személyiségét, gondolkodását és tetteinek okát. Ez annyiban persze érthető, hogy ismeretlen figuraként lépett színpadra, Batmannel ellentétben, akit már két rész óta ismerünk. A film elején megismerjük új szereplőinket és a szépen rendbe rakott Gothamet. Tom Hardy Bane figurája mellett feltűnik még a Selina Kyle-t alakító Anne Hathaway és a tehetséges rendőr John Blake, akit Joseph Gordon-Levitt játszik. A film cselekménye szerint Bruce Wayne négy fal közé bezárkózva éli mindennapjait élete szerelmének elvesztése után. A második rész óta eltelt 8 év alatt Gotham városának helyzete nagyjából rendeződött, és bűnözésről alig beszélhetünk. Aztán persze berobban Bane, a szociopata anarchista erőgép, akinek az a terve, hogy elpusztítja Gothamet. Ennek megvalósításához egy reaktort atombombával alakít, ami 5 hónap múlva felrobban. Hogy senki se lázadjon ellene, a rendőrséget kiiktatja, valamint a városból kivezető összes utat lezárja, és mindenfajta ellenakcióért a bomba felrobbantásával fenyegetőzik. Ráadásul Batmant is legyőzi és fogságba veti, valamint arra kényszeríti, hogy végignézze szeretett városának pusztulását. Persze ez nem sikerül, hiszen Bruce Wayne kiszabadul és minden eddiginél elszántabb és erősebb lesz. A film a vége felé roppantul felgyorsul, az utolsó fél órában olyan iramban történnek az események, hogy alig lehet őket követni. Végül egységes összefogással sikerül meghiúsítani a bomba felrobbantását és megmenteni a várost. A történet 2,5 órája sem elég arra, hogy eléggé megismerjük az apró részleteket, és így hiányérzetünk maradhat, ami persze a szereplőkkel kapcsolatban is igaz. Ezért hadd említsek meg pár dolgot néhányukról. Bane figurája a legérdekesebb, Tom Hardy előadásában pedig egyszerűen lebilincselő. A szövegek, amiket a tömeggyilkos lázító szájába adnak, roppant érdekesek, viszont egyáltalán nincs belőlük elég. Joker karaktere Heath Ledger mellett monológiai miatt vált kultikus alakká. Bane is hasonlóan pszichopata és okos, akárcsak Joker, de sajnos nem hagyják, hogy ezt beszédében is bizonyítsa. A másik érdekes karakter Blake, a fiatal zsaru, aki Gordon mellett szolgál. Ő a történet során akkora fejlődésen megy keresztül, amit mellékszereplőtől nem vár az ember. Egyszerű közrendőrből válik az egyik legfontosabb karakterré, aki ugyanolyan bátor, mint például Batman. Így kulcsalakká avanzsál. Selina Kyle-ról annyit érdemes tudni, hogy fontos szerepe van a filmben, de valamiért ez nem érződik. Nem szerepel eleget, nem ismerjük meg eléggé, nem kapott elég értelmes szöveget. Fontos pillanatokban berobban, elmond 5 sort, majd lelép. Gondolom nem utolsó sorban azért Anne Hathaway kapta ezt a szerepet, mert nem elég, ha egy ügyes tolvajnőt látunk, jól is kell kinéznie. Ez be is jött, mivel annyira jól néz ki feszülős bőrcuccokban, hogy az eszméletlen. A film annyira sok infóval dolgozik, hogy természetesen nem tud mindent tökéletesen bemutatni, így hiányosságok is belecsúsztak az alkotásba. Pár roppantul idegesítő hiba is megjelenik, ami fölött nem lehet csak úgy átsiklani. Ezekkel én most nem foglalkoznék, mert adunk egy linket, ahol minden le van írva pontosan, úgyhogy akit érdekel, az nézze meg. Szerintem érdemes. A film végéről még kell, hogy szóljak pár szót, mivel szerintem ez az, amit elrontottak. Túlzottan konkrét. Minden szál lezárul 3 perc alatt, és semmiféle gondolkodni valók nem marad. Nolan valószínűleg azért rendezte így, hogy a közönségét lelki nyugalomban tudja útnak engedni Batman és a többi szereplő állapotával kapcsolatban. De szerintem egy sejtelmesebb vég sokkal jobban állt volna a filmnek. Összességében a felemelkedés egy méltó lezárása a történetnek. Hibái ellenére nem lehet azt mondani, hogy nem lenne jó, sőt, az egyik legjobb. Minden figyelmemet lekötötte, tágra nyílt pupillákkal figyeltem az egyre gyorsuló eseményeket, míg végül azt vettem észre, hogy elröppent a 2,5 óra. Sőt, azon is gondolkodtam, hogy beüljek még egy körre. A film nálam bekerült a top 10-es listára, ezért 9 pontot kap. Ennyi voltam már. Köszi a figyelmet, sziasztok!
Just for old time's sake.